Pörög. Yeah. Yeah. That's right. Yeah. Kitakarít és kitakarított, a takarítónő mindenhol kitakarított, mert egy szuperwoman, egy szupernő. Szuper megteremtette a teremtő, mert nem mindenki képes arra, amit ő csinál. Kefédik a kezébe és sikar és a csillog, utána a padló. Tudod, hogy ott járt ki? A takarító nő, a takarító nő, a takarító nő, a takarító nő, yeah, nő, a takarító nő, a takarító nő, a takarító nő, yeah. A takarítónőnek igen nehéz a dolga, sepper egyet balra, sepper egyet jobbra kell, kérem fogyastik a dalokból, és kiarapja a pókot a sarokból, haját fújja, megvár, fújja, frissre is veri, újra meg újra, egy seprő, egy kesztyű, egy fejkendő, és már is kész. A takarító nő, a takarító nő, a takarító a nő, a takarító nő, yeah, nő, a takarító nő, a takarító nő, a takarító nő, takarító nő, 2014, Kővágó Dani meg én.